nem könnyű hosszú ideig valaki más házában dolgozni. Különlegesek az ügyfél otthona a munkahely, ez az ápoló lakóhelye is. A 24 órás gondozás különlegessége, hogy ön, mint személyi gondozó, az ügyfél otthonában nyújtja a gondozási szolgáltatást. Ez munkája során együtt is él az ügyféllel. Ez azt jelenti, hogy ön valójában mindig az ügyfél rendelkezésére áll. Ez a megállapodás szerinti gondozási tevékenységeken kívül a mindennapi életben felmerülő munkákat is el kell végeznie. A felrevezete, de jelenleg szakhonosított 21 órás gondozás kifejezés is hozzájárul ahhoz, hogy az ön mint gondozó látszólag mindenre kiterjedő időbeli és ténybeli felelősséget nyelvileg igazolja. Az ügyfél kívánságainak és személyes határainak mérlegelése. A 24 órás gondozási ágazatban vállalkozóként ezért még fontosabb, hogy mérlegelje, milyen mértékben tud alkalmazkodni az ügyfélhez a munkaidő és a tevékenységek köre tekintetében. Ez egyrészt kielégítheti a családokat, másrészt azonban meg kell találnia a szolgáltatásokkal kapcsolatos személyes határait is. Célszerű az ügyféllel együtt egyértelmű határokat meghatározni azokon a területeken, amelyek a tapasztalatok szerint kritikusak, mint például a napi munkaidő, az éjszakai elérhetőség, a nem ápolási tevékenységek és az ügyfelek hozzátartozóinak nyújtott szolgáltatások. Taktus és díjpótlékok. Ez gyakran nem is olyan könnyű, ha egy fedél alatt élünk, és jó tapintatot igényel. Néha a harmonikus kliens-személyes gondozó kapcsolat érdekében célszerű lehet olyan kiegészítő szolgáltatásokat nyújtani az ügyfelek számára, amelyekről nem állapodtak meg. A díjkiegészítés jó módja annak, hogy a munkáján felül nyújtott többletszolgáltatásokért méltányos díjazást biztosítson.